Csakalom, itt tetszik lenni, dobjon már meg engem egy olyan hét upirítővel, mert mindjárt kezdődik a videó, az ki van száradva a torkom. Ja, hogy már is kezdődött, akkor beköszönés. Jó reggel, Vietnám, üdv a csatornán, képen jelentkezik a következő alsó újra KMGTS részsel. És rengeteg kommentet írtatok az előző videó alá, abból fogunk majd szemezgetni, de így a videó elején kettőt szeretnék kiemelni. Daniel Boros és Daniel Schindler is írta, hogy rakjak be több traktort, hogy ne legyen ilyen nagy különbség árban a traktorok között, mint például ugye az MTZ 100 ezer euróba kerül, a Kirovec meg már 200 ezerbe, ezért raktam be néhány gépet, meg egy csomó munkaeszközt, ezeket gyorsan megmutatom nektek, azt utána nekiállunk dolgozni, és próbálok szemezgetni majd a többi komment közül is. Hú, de hosszú mondat volt, de azért Keepernek sikerült megbirkóznia vele. Yes. P. És... ja, mondtátok, hogy a mikrofonom nem a legfaszább. Valószínű hétvégén fogok venni valami mikit, aztán akkor talán jobb lesz a dolog. Yes. Ez nem tartozott teljesen az alsó újlaki dolgokhoz. Na, traktorok, gyerekek. Amit hoztam én nektek, az... egyik az nem került bele. Hát most látom, hogy a dutrát nem sikerült beleraknom, de majd akkor a következő részben van. Van egyébként, hoztam nektek egy ilyen csodálatos Zetort, amit 120 ezerre raktam, és úgy gondolom, hogy az így reális, mert ugye az MTZ kisfülkés 80-as az 100 ezer, akkor a Zetor az legyen, mivel igazából jóval erősebb is, legyen 120 ezer, de viszont nem éri el ugye a Kirovecnek a szintjét, sőt szinte meg se közelíti, ezért ne legyen olyan közel a 200 ezeres ártartományhoz se, mert akkor igazából, ha mondjuk egy ilyen 170 ezer körül raktam volna be, akkor úgy gondolom, hogy akkor inkább már a Kirovecet venné meg az ember, és ezért raktam be 120 ezerre, ahol még az a lélektani határ, hogy megéri. Jó. Oké. Akkor nézzük, mi került még be. Ami bekerült, az nem más, mint ekék közül raktam be egy darab ekét 15 ezerért az összeszántás miatt. Egyébként többen írtátok, hogy valószínűleg nem fogom tudni összeszántani a területeket, mert vannak olyan bokrok, amit csak editorral tudok kivenni, de nem baj, hogyha azok a bokrok ott vannak, mert azok a bokrok igazából, ami attól még össze tudom szántani, csak gyakorlatilag azok dekorációk, és emiatt nem fogja zavarni a kombányt, vagy nem fogja zavarni a traktorokat. Jó, ami még bekerült, raktam be kettő darab tárcsát. Beraktam egy ilyen nagyon kicsi tárcsát, amit nagyon olcsón raktam be, mert igazából mondhatni ezeken a nagyföldeken szinte használhatatlan, meg raktam be egy IH tárcsát, amelyik ugye viszont úgy használhatatlan, hogy nem fogom tudni a kis traktorokkal húzni. Ehhez mindenképp Kirovec vagy pedig ugye Rábasteiger vagy nagyobb traktor kell. Emiatt igaz, hogy 50 ezerbe kerül, elég drága is, de nem is olyan túl drága, de nem érdemes megvenni kisebb traktorhoz. Oké. Raktam be nektek vetőgépeket, raktam be egy IH 6200-ast, amelyiknek ugye 9 méteres munkaszélessége van, ami egész jónak mondható, viszont ehhez is azért nem ártana egy nagyobb traktor, meg viszonylag drágán raktam be, viszont raktam be egy Lajtát 18 ezerért, ami azért olcsó, mert ugye 3,6 méteres munkaszélessége van. Na, akkor ennyi egyelőre. Azért nem rakok be rengeteg gépet, mert úgyis pénzük nukurá, szóval pénzt is kell termelni, és ahogy kellenek majd gépek, folyamatosan fognak bekerülni minden részbe. Jó, álljunk neki valamit csinálni, és akkor közben a kommentekről is fogunk beszélni, hogy ki miket írt, meg hogy miket javasoltatok. Beugrunk az IFA-hoz, tényleg csapassuk, mert megint lesz egy 1 óra 45 perces rész, amit nem bírtok végignézni. És majd azt mondjátok, hogy Keeper bazzek, ki a rosszabb ezt fog megnézni ki. Mare! Ne gyerekek, ne gyerekek, ne! A kapkodás meg a kapkodás. Ne, megcsapta, nem tudom mennyi, ó, more, az a tábla. Ja, hát ez sikerült, bocsánatot kívánok, gyerekek. Ja, írtátok egyébként, hogy több első nézet legyen. Viola Bence írta például, mert ez nagyon éli, és akkor tényleg az lesz. Meg mondtátok, hogy kormánnyal is jó lenne játszanom. Lehet, hogy fogunk kormánnyal is játszani. Tényleg szeretnék egy ilyen hétvégén egy ilyen nagyobb bevásárlást. Webkamera, mikrofon, kormány esetleg. És akkor talán egy kicsit fejlődni fognak a gameplayek. Fú, gyerekek, mondjuk ez a rész, amire kijön, arra lehet, hogy lesz már róla videó. A kormány azért is fontos, mert van az OMSI nevezetű játék,
amivel valószínűleg, hogy fogunk játszani. Valahogy megcsapott ez az Icarus feeling, főleg mióta megjött ugye az utolsó posta cuccos projekt. Ott állnak a kombájnok már, gyerekek, veretjük, mint a Veresegyházi asszony kórus. Hát ennél nagyobb hülyeséget egyébként tényleg nem mondhatok, mint vereti, mint a Veresegyházi asszony kórus, úgyhogy na. Először is próbáljunk meg gondolkozni, ezt a kettő földet mindenképpen össze fogjuk szántani. Ugye itt vannak ezek a bokrok, amik igazából nem sok vizet zavarnak. Nekem meg igazán egy nagyon kicsi részem, megnyitom, az már jó lesz. Ja, álljatok meg, Kis Pisti, Káposzta Vince, meg még egy csomóan írtátok, hogy ebbe már tudok vetni, úgyhogy valószínűleg, hogy a lajtára fogunk gyűjteni. De... Fú, a másik földet viszont ugye... Igen. Másik földet le kéne aratni, és azt meg kultizni kéne. Úgyhogy van egy kicsit problémák. Úgyhogy lehet, hogy az MTZ-re fogunk venni egy kultit, és akkor együtt fogjuk vetni a kettőt. Na, mindegy, először is csapjuk neki, gyerekek, mert ebből nem fogunk megélni. Azon filozok, ha ilyenkor nyomok egy hát, akkor egyből az autókombány van bekapcsolva, ugye? Nem kell nekem mindig az autókombány modot előkaparnom, hanem hogyha már be vannak ezek lőve, akkor úgy csinálják. Jó, akkor tényleg küldjük neki. Ez az. Mennyi te is, Sanyi? Jó, igen, akkor várakozik ugye a másikra. Hogy nagyon jó. Mehet a következő. Tényleg pörögjünk fel, azért ne 1 óra 45 perces részeket csináljunk csak. Mert tényleg beleszédültök szerintem. És akkor ugye ja, már kapásból üríthetném is őket, szinte, mert ugye már ezek nem voltak üresek. Viszont ugye kellene dolgozni, ezt a kettő területet össze kellene szántanunk. Úgyhogy az MTZ-re biztos, hogy meg kellene vennünk az ekét. Mennyi volt az eke? 15 ezer? Közben tényleg majd mondom a kommenteket. Teljesség igénye nélkülben mindenki nem fogom tudni elolvasni. Igen, 15 ezerbe kerül, hát azt valószínű meg kell venni, ezt a kettő területet szeretném összedurrantani. Viszont addig lehet, hogy nem kellene, amíg ugye nem lesz össze kultizva. Mennyi a legolcsó tárcsa? Mit mondtam? Mennyire vettem, gyerekek? Hát olyan, aki kipör agya, mint a hogy szokják mondani, amikor még azt is elfelejtem. 15 ezer. Jó, 15 ezeröt összekapunk. Azt már nyomjuk is neki. Gyerekek, ó, bazza, itt mintha nagyobb lenne a hozam. Várjál már, Sanyi. Ürítünk, mint az őrültek, gyerekek. És álljatok meg egy pillanatra. Álljatok meg egy pillanatra. Én azt most nézek valamit. Nagyon gyorsan. Azt nézem, hogy itt aratunk. Ugye itt aratunk, álljatok meg egy pillanatra. Ezen a földön aratok. Tehát... és itt a máv. Figyelj, itt a máv, és itt azt hiszem megy egy földes út, ugye? Itt megy egy földes út. Ebbe a végébe a földnek. A nyugati végébe. És itt folytatódik egész végig a mávhoz. Egy földes út. Szóval... akkor hordhatnám a mávhoz majd a szemet. Ez ki is üritett? Jó. Úgyhogy akkor a máfhoz visszük a szemet, gyerekek, mint az őrültek. Várjatok, nem hangos ez, vagy mi az? Mi a baj? Nekem egy picit hangos. Nektek nem tudom, mert ordít a kipper, úgyhogy ilyen problémátok nincsen. Jó. Oké, megmondom őszintén, jó, hogyha megáll, mert írtátok ugye, hogy tempomat hozzak, meg minden. Nekem jobban tetszik, ha megáll a kombájn, amikor ürít, mert ugye fordul meg. Mit tudom én, ugye nem egyenesen megy ezzel az autókombány moddal, úgyhogy csak szívunk vele. Ja, megyünk a izéhez, megyünk a máfhoz, jó srácok, azt fogjuk csinálni. Menjél innen, haver, hadd férjek el, tesó. Egyébként ez egy baromi nagy terület, önmagában is. És én úgy érzem, hogy ebből ezt a területet, hogyha learatjuk, akkor elég sok pénzük lesz. Lehet, hogy több munka, hát a tárcsát azt mindenképp megveszik az MTZ-re. Addig nem szántjuk össze a két területet, amíg ez nincsen lekultivátorozva, mert addig nem érdemes. Jó, oké. Na, hát 50%-kal leszünk mindjárt. Azt mondja 50% 7000-nél, akkor 14000-et fogunk tudni vinni ezzel a póttal, meg ezzel a zifával. Ami szerintem ugye elég baráti, nézzük meg, itt nincs valami tuskói, de félreállok, hogy...
ne fél kocsival megyünk. Jó, a gyerekek. Hát ez egy marha nagy terület. Ugye nem csak addig tart, amit ott láttok, hanem ott végül egy arra is. És ennek a végében, abban a végében megy elvileg a majd megint a hátsóval kezdjük az ürítést, aztán akkor végigürítjük őket szerintem, akkor meg is leszünk. És akkor a MÁV-hoz le tudjuk hordani. Egyébként László, jó, remélem jól mondom a neved, Zvolenszky László mondta egyébként ezt a MÁV dolgot, egyébként itt már izék van, nézd meg. Puskók. Megpróbálok kitulatni. De gyerekek, azt nem mondjátok, hogy beálltam ide. Zvolenszky László mondta, hogy a MÁV-hoz közeli területekre vertnék még kombányt is, és akkor azokat is le tudnám csapni, és azt oda hordanám. Annak a, ennek a kommentnek az indítatásából csinálom azt, hogy akkor ezt most már MÁV-hoz hordom, mert miért ne. Na jó, ezeket leürítem még egyszer, szerintem jó is lesz. Fú, rengeteget tudok itt termelni. Ugye nagyon sokan írtátok, hogy itt mindegy, hogy trágyázok, vagy permetezek, az a lényeg, hogy hozamot fog növelni, és akkor valószínűleg... Ja, és kérdeztétek, a helikopter be fog-e kerülni a játékba. Mindenképpen be fog kerülni a helikopter a játékba. Szerintem ilyen 500 000 euró minimum lesz az ára. De ugye ott az nagyon meg fogja könnyíteni a permetezésünket, mert azzal tényleg nagyon egyszerűen tudunk permetezni. Ugye nem kell utakon közlekedni, nem kell tökölni, egyből oda repülsz, ahova akarsz, és akkor ledurrantod a területet, nagyobb területeket is könnyen le tudunk vele permetezni. De ugye, hát nem olcsón fogom ezt megszámítani természetesen. Hoppá, ez itt a földnek ez a vége, állja meg? Meg akarom nézni, hogy... Igen, ennek a végében is megy akkor földes út, és ott kell átmenni, és ott a vasút gyakor, ott van a MÁV körülbelül. Úgyhogy ez nekünk egy jó dolog lesz. Viszont azt az elsőt még leürítem, mert az már 47%-on van talán, 49%-on. Jaj, várjatok, álljatok meg. Ez melyik? Hát jó van, 85%-on. Vigyük el a francba, belső nézetbe fogok menni. És tényleg a kommenteket fogom olvasgatni közben, minden részben szerintem meg fogjuk csinálni. Úgyhogy minél frappánsabb, minél érdekesebb, minél jobb ötlettel rukkolsz elő komment szekcióba, itt ez alatt a videó alatt is, akkor az biztos be fog kerülni. Jaj, várjatok, álljatok meg! Viszont itt ugye nincs izé. Hú, gyerekek, ez nem nagyon húzza ez a... Itt nincsen fénysorompó, de viszont közlekedik a vonat. Nem kéne megharunk. Bazza, nem indul el, hallod-e? Ez beakad? Várjatok, nézzük. Mert nem akad be, hallod, nem bír elindulni az emelkedő gyerekek. Valamilyen szinten kell neki a lendület. Ez tipikus hifa, gyerekek. Tipikus hifa. Na, akkor elvileg, szerintem jobbra kellene menni. Jobbra. Aha. Jobbra, és akkor ezen az út, ahogy néztük, ez végig visz egyenesen a MÁV-hoz. Hú, gyerekek, 69%-on, meg 59%-on vannak már izék, kombájnok. Ha meg se tudok fordulni. Ujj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 
kellett volna elhoznom ezt az ipát, de amire leürítettem volna még azt, addig telled volna még inkább az idő. Na mindegy, jó, oké. Mindegy, 74-66%, kevés lesz az ifa, gyerekek, ide! Kevés lesz az ifa. Kevés lesz az ifa. Ja, valaki mondta egyébként, hogy a... Oh, mi ez a nagyjuk? Az igen, baze! Hát megfejelem a szélvédőt. Jézus Mária, várjál! Várjál, ez elmegy arra, nem tudok átmenni, itt van már a izé. Álljál meg, nézzünk körül. Aha, aha, itt át kéne mennem, more. Itt jó lenne átmennem, mert ez nekem nagyon nem jó. Mert ez a földes utca, itt elmegy itt a föld végébe, ahogy nézem, egész végig. Jó, én nekem itt át kéne vennem. Szóval marhára figyeljük, mert mindenhol járnak a vonatok, azt nem kéne föltörülnöm magamat. Ja, írta valaki, hogy izé, hogy a vágóasztalt, hogyha összetöröm, akkor adja be, vegyek újat, jobban járok. De az nem autentikus. Meg kell csinálni, igen. Valószínűleg drágább lesz megcsinálni, mint újat venni, de akkor is. Az a bóri, gyerekek. Jó. Ürítsünk. Mondom, ürítsük. Úgy. Egyébként van izé? Hidrolikus munkahenger? Rendesen meg van csinálva?
Aha, van, szépen gyerekek volt. Megvannak ezek a dolgok rendesen csinálva. Jó. És 12 000, oda nézzetek. Meg is lesz. Hú, 100%-on állnak a kombájnok, gyerekek. Nem fogom tudni elég gyorsan hordani. Jó, ugyanúgy vissza vagyok. Ott ment a tervon a tessék. Na legalább most biztos nem jön, mi? Etülül minket, lesz baj. Na gyorsan vissza, srácok. Ajaj. Vajátok, hol jöttem át? Itt valahol, ugye? More. Itt jöttem át valahol. Ajaj, lehet, hogy nem itt. Ó, de megjöttem a izétől, pirostól, baze. De ez csak állít, jó. Igazából a második simpáron, ugye, ott járnak. Jó, menjünk vissza, gyerekek, fullon van a izé, utakadály, more, minden. Ott, itt meg akkorát billen. Lehet, hogy összetörve egy gyilgázad. Nem valami nagyon nagy sebessége, mert az ifának úgy látom csak 51-en tud menni, hát legyen. Igazából autentikus, le van robbanva picit. Nem baj, nem baj. Várjatok, valamit muszáj nézzem. Valamit muszáj nézzem. Jó, remélem minden oké. Valamit muszáj nézzem beállításokat, mert minden oké-e. Jó, oké. Jó van, oké. Megnéztem azt, hogy hogy veszi a mikrofonsávot a Shadow Play-ünk, mert közben én más mikrofont is próbálgattam, aztán ilyenkor néha átugrik a Shadow Play a másik mikrofonra. Még ha nem is Shadow Play-en rögzít, ezt nagyon jó működik mindent. Na gyerekek, itt ugye balra, és akkor itt is figyelni kell megint vonat. Ó, gyerekek, ez nem biztos, hogy a MÁV az nagy ötlet lett nekem itt. Gyerekek, főleg, hogy itt mindenhol ilyen van, danger zónok vannak. Gyerekek, itt jön a vonat. Az a baj, elég gyorsan is jön, hát úgy föl elcsatol minket, mint a szar. Hol vannak a kombájnak? Itt meg is álltak, gyerekek. Hát sokat nem mentek, ott oda nézzetek, szépen beálltak sorba. És nem is fogom tudni leüríteni őket szerintem nyílre. Arra nézzetek. Valaki kérdezte, hogy csinálom, hogy körbe-körbe aratok. De azt hiszem írtam neki választ. Hogy autókombáj volt. Hú, gyerekek, ezen a lemelkedőn föl se fogunk menni. Menjünk. Ugye azért a hátsót ürítem, tudom, ha az elsőt ürítelém, akkor el tudna indulni. Azért a hátsót ürítem, mert érzékeli ugye, amikor belém jönne, hogy az első után, hogy a második, hogy ott vagyok, és akkor megállna túl hamar. Úgyhogy azért inkább a hátsót, és akkor én megyek oda hozzájuk. Nem várom meg, hogy oda jöjjenek. Jó, ó, gyerekek. Ja, hát nem nagyon szereti az emelkedőt ez az ipa, úgy látom. Követ dobjad ki, haver. Jó, köszi. Köszi, tesó. Egyébként szépen kilátni ezekből a járművekből. Itt meg pont fák vannak, talán nincsen olyan, amelyik. Itt meg van egy kis erdő, azt le lehetne vágni, gyerekek. Na lehetne vágni. Hát ez kevés lesz az ifa. HV80-at meg kellene venni hozzá, nem? HV80 mennyibe kerül? 50 000? Vagy mennyi? Elég hamar meg tudnám venni. Nem is tudom mennyi. 50 000 körül van? Nem tudom pontosan. Várjatok, a másodikban nem maradt? Nem maradt, jó. Bazze. De szor helyre kellett bejönni, és meg ráadásul nem is éri. A baj, hogy itt meg van fák vannak. Ja, átülök abba, aztán valamit én okozok vele, mert... Ennyi. Én nem akarok belevenni abba a nagy bozótba, mert csak megszívjuk. Viszont ez most meg fog telleni. Viszont ez most meg fog telleni szerintem. Gyerekek, nagyon durva. Pedig innen látni ott a MÁV. Hát ez majdnem megtelett, szerintem ez a mehetek is az csak. Jó. Kiugrok. Kifába be. Állja, Sanyir, előké. Nem megyek utána szépen, ez visszafordul a földes útra, jó gyerekek? Hát ez nagyon kemény ez a kaszkó felirat, gyerekek. Hú, de nagyon kerepelnek ezek a kombájnok, remélem, hogy hallani valamit. Ja, itt bemegyek erre a földes útra, így. Azt lemegyünk. Jó, gyerekek, dolgozzatok, majd hozok sört. Na, most elvileg le vannak ürítve majdnem 100%-ra. Nézzétek, amire fordulok, már 12 meg 10%-on vannak itt. Mint hogyha jobb lenne a hozzam ezen a földön, nem nagyon vágom, hogyan. Ó, ezt a földet nem lehetne hozzá szántani? Nem, mert itt 15 telepakadály van, meg végre ráadásul út. Az utakat nem akarom elszántani, azért ne legyek akkor a poraszt, nem?
Nézzük, hogy jön-e valami. Hát, baromira nem látni a fáktól, Viki. Meg a bokrok, annyira tipikál. Jókor állok. Nem indul le, hallod? Nem indul le. Most ez egy rajt van 13.000 liter azért. Hát ez majdnem fullon van. Jól nagy évbe kell fordítani, hogy pótkocsi szépen fordulja, de egyébként tükrök is működnek, ezen a gépen tetszik. Itt is van egy búza föld. Hú, van itt. Vannak itt egyébként még aratható részek. Pont Habutartó írta, hogy ő meg azt próbálja meg, hogy mennyit tud learatni. Mennyi pénzt tud bejönni, hogyha mindent learat. Ja, meg közben akkor kommenteket, ugye? Kommenteket. Ja, írta, Fékola írta, hogy nagyon vágóasztat vehetnék a forsite. Ez kettő dolog miatt probléma. Egy az, hogy nem biztos, hogy elbírja. Ugye elkezd előre borulni, hogyha nagy a vágóasztal. Ez még nem is olyan nagy gond, mert lehet, hogy elbírja. Második probléma, a csőhossz, az utána nem tudsz alájárni normálisan, ugye? Mivel a csőhossz az valószínűleg arra van kitalálva, hogy milyen vágóasztal kell egy gépre. Ez a második probléma. A harmadik probléma, meg az, hogy nem autentikus. Egyébként tényleg. Várjátok, pont nem látom ki, hol tér van. Hát próbáljuk meg, gyerekek, próbáljuk meg. Hát ez fél, tiszta para ez a hely. Oké, jó. És, ja. Hát az a baj, hogy pöröglik. 60%-on van, gyerekek, a kombány. Mi a szar van itt? Hát nem megyek én ilyen messzire, és mégis ennyire? Hú, nagyon sok pénzt fogunk keresni, tesók. Komolyan. Én nem értem ezt az egészet, most mi a szar van? Itt ez miért jobb ez a föld? Valószínűleg volt 10 évet rágyázva, de ez nagyon adja. Ez nagyon adja, gyerekek, nézzétek, már 30 000-ünk van. Kettő fordulóval. Meg hát igazából ez a ugye nem... De... Jó. Meg az is jó, ugye, hogy várjátok, nem is látom a hátsó pótot. Jó. Egyébként ez az nem is billent. Ja, most nézem, hanem az csak így leengedi azt, jó világ. Na, forduljunk. Törmelék az van mindenhol, mi? Tiszta magyar valóság, gyerekek. Azért a keleti blokk azért az ott van. Jó. Ma is egyébként gondoltam ám, hogy mivel retrózunk, mit beszélünk ki, milyen érdekes dolgokat. Csak hát az a baj, hogy... Hát na, itt azt a pont nagyon kilátok. Bocs, gyerekek, külső nézet. Hát nem akarom szétküldni az ifát. Jó, belső nézet. A régi tévéműsorokról akartam beszélni. Eszembe juttatta egy... Hát mondjuk úgy nézőm, ide tévedt az oldalra egy ember, és akkor írta a régi tévéműsorokkal kapcsolatban. Például az Elektor Kalandor, hogy ki emlékszik az Elektor Kalandorra? Egyébként 90%-on vannak a izék, gyerekek, ugye 80%-on a kombájnak. Hát mi arra sem van ezen a földön? Pedig aztán mást is kellene csinálni. Az a baj, megállok, akkor meg még jobban megtelenek, de valószínűleg, hogy meg fogom venni a tárcsát, és neki fogom állítani ennek a földnek, hogy dolgozzon az is. Mert ugye minél inkább kellene haladni. Na, itt már megint ez... Gyerekek, ez veszélyes. Veszélyes ezek a legyék. Óóóó! Óóóó, igen, gyerekek. Jó, a MÁV. A MÁV-os vonat. Kettős impár van? Nem is jöhet mi. De nagyon jó buli. Nagyon jó buli. Hol vagyunk? Megint fullomban hallod? Pedig aztán de most nem érdekel, megállnak addig, amíg isznak egy sört vagy bármi. Mert én nekem kell a izé, ki kell hoznom az MTZ-t a tárcsával. Hallod, ez nagyon durva, ez jó adja ez a föld. Meg hát ugye nem kell annyit forgolászniuk, jobbra-balra, hanem tudnak folyamatosan menni. Ha hol vagytok baránykáim? Ja, ott a túloldalon, oda nézzetek gyerekek, szépen sorba. Hú, ez nem egyszerű, nem egyszerű. Hát ide megint izé kellene, ugye? Ide megint kellene nagyobb. Három kombányt majdnem nem tudom ellátni ezzel az ifával, ugye? Mert tök mindegy, mert semmivel nem tudnám ellátni, mert nem tudok megfordulni annyi idő alatt. Ugye itt kellene például nagyobb kombányt, ugye nagyobb tároló résszel, mármint nagyobb puttonnyal, mondjuk ki a frankót. Jó, hát ez... Sajnálom, de pihennek. Pihennek, mert kell nekem a izék talajla, ez itt a tárcsa. Kíváncsi vagyok erre a tárcsára, megmondom őszintén. Hogy vissza.
nem is minden gépet valószínűleg úgy fogom, nem fogok ugratni, hanem minden gépet úgy fogom elhozni a boltból. Hello Mari, hello, nem érek rá, bocs, aratás szezon van. Bocsánatot kérek. Ezek az MTZ-nek milyen felülülés a belső nézete ahhoz képest, az IFA-hoz képest, azért ezt jobban éljük. Ha, gyerekek! Hát ez az ütött kopott, ez miből van? Izéből, az árszelvényből hegesztették itt a PMK-ba, vagy mi a rosszabb? Hát nincsen az olyan jobb bonyolítva, mi? Meg nem egy olyan hatalmas eszköz. E bírgyal? Hát ez pont ennek tökélet. De ezt eltaláltam, gyerekek, méretügyileg. Egész kellemes. Jó, kivisszük, gyerekek, azt lekiindítom. Bocsi. Ja, írtátok, hogy fogy a pénzem, ugye természetesen fogy a pénzem, mert megy a izé munkás, ugye mennek a, meg egy csomó minden miatt ugye pörög lefele. Például, hogyha veszel valamit, akkor, most nézzük, nem bodoltat, karbantartás per nap, ugye van ilyen költség is például, ugye minél több géped van, azok úgymond viszik a pénzt. Meg szerintem ugye hiába állnak most a munkások. Gyerekek, ez nagyon jó ez a... hogy így mozog a izé. Mozog a kabin. Nagyon imádom. Meg kár, hogy nem látni, hogy hogyan korban ilyen belső nézetben pont ott van a izé. A kipufogó. Ja, írtátok azt is például, hogy kapcsolja be a forgalmat. Na, azt biztos, hogy nem. Milyen. Yeah. Ja, Szabó András megírta, hogy benyoltam ezelőtt is, előzőtti sorozatomban is, hogy itt van... Van. Mi az? Repce. És nem volt. És megint begyalta. Na, kipróbáljuk az autótraktor módot, nem tudom, nem használtam büdös életbe. Ja, meg Drexter írta, hogy fog változni a kereslet adnak függvényében, hogy mennyit adok el, meg mit. Úgyhogy arra is kell majd figyelnem. Igen, de valószínűleg meg fogjuk mármint... Egyszerre adok el mindent, akkor valószínűleg nem tud úgy változni, ugye? Mármint, hogy most én megállított időnél odahordom, akkor is folyamatosan változik? Te érted, mit mondok? Mondjuk 2674. Most ugye, úgymond áll az idő. Akkor is mondjuk bevinnék valamennyit, mondjuk 100.000 liter, akkor is menne a repce. Mondjuk ki, meg tudjuk nézni, mert most akkor várjatok. Hadd írjam fel? Majd hogyha viszünk egy pótkocsi, vagyis viszünk egy forduló búzát, megnézzük mennyit kapunk érte, és akkor viszünk még egyet, megint megnézzük mennyit kapunk érte, értitek? Akkor ezt így meg tudom oldani. Majd fölírom. Jó, várj, autótraktor. Hogy a rassebbbe kell ezt? F1, 5-ös autótraktor. Na, mi a rassebb? Hogy kell ezt? Hú, gyerekek, mi ez? Körbe-körbe. Mindenképpen. Ez mi? Autosteer. Ez mi az autó? Ezt nem szerintem vannak jó. Egy. Oké, ez mi? Ja, be tudom állítani, hogy mennyi az offset, ugye? Szélesség. Ez 3,valahány méteres, ugye? Várjátok, megnézem. Szerintem ez a szélességet tudom beállítani, hogy éppen milyen szélesen menjen. Mindjárt megnézem, srácok. Nincs ott. De egyébként ez szerintem, hogy 3 méter körül lehet. Jó, 3 métert állítottuk, oké? Ez mi? Sűrű gyerekek? Jó, mindegy, szerintem ez jó lesz nekünk. Working mode normál. Vissza, normál. Ja, miért? Tolatva is lehetne? Van az igen. Ez mi? Jó, próbáljuk meg. Hát ez úgy látom, ez működik. Állj meg, Sagyi! Jó van, oké, megállt. Na, erre kíváncsi vagyok. Bocs, ezt meg kell nézni, mert csávó itt össze dolgozik mindent majd. Hé, haver, úgy? Jó lesz ez neked, oké. Úgy szerintem jól fog működni, jól állítottuk be. Szerintem az, hogy az offsetet be kell állítani. Jó, szerintem ez tök jó csinálja. Oda nézzetek, tekeri ám a kormány. Gyerek, be vagy rúgva! Tesó! Ez az... Gyeregem! Ez minden fűcsomót... Ez kerülgeti, mint izé...
Mint a tehén szar, gyerekek. Hát jó van. Egy a fene, nem tudom. Hogy az offset az eltolás akart lenni? Hát lehet, hogy nem kell volna ezt itt bizargálnom. Na most megindult egyenesen. Jó van, mindegy, gyerekek. Majd a következő körbe kiderül. Viszont nem túl sok üzemanyagunk van. Jó, tudom, hogy most hülyén csinálja, hát meglátjuk a következőbe tényleg. Jó. Adja neki. Mindenképp egy kör után fogjuk meglátni ezt. Oké. Okay. Jó, dolgozik. Az a lényeg. Autó traktorból nélkül nem tudná ezen a területen semmit csinálni. Abba biztos vagyok, mert ugye itt menne keresztbe hosszába. Csak úgy de hogy kellene, ugye a mesterséges intelligencia 15-ben még csak szögletes földekre volt kitalálva. Nem tudna vele mit kezdeni. Na, ürítsünk. Úgy látom, hogy hát majd ha bekeveredik az erdőbe, akkor majd hátba húzzuk. Most akkor fölírjuk, hogy mennyit kapunk például egy 100%-i gabonáért. És akkor megnézzük a következő fordulóba is pontosan ugyanagy ilyen, jó? Oda nézzetek, a csávó benne az erdőbe jár. Jaj, tesó! Hát gyere ki, összetöri az MTZ-t 9 rúgva. Srácok. Te várjám. Lesznek itt még bajok az a csávóval, érzem. Jó, hát igazából ott meg nem vetett. Ott kihagyott egy csomót. Jó. Jó, gyerekek. A tuskók. Ó, te fiú, hát hol jársz? Bare, jaj, gyerekek. Fia, hát ez hol jár? Hát hülye vagy? Hova tolad vissza? Valamit nem jó állítottam be, tuti. Hát jó. Érdekes. Hát bízunk benne, hogy a következő körben már normálisabb megy, mert most nem annyira sikerül neki. Ez még nem fog beférni. Jó van, gyerekek. Hát ez ennyi fért bele, és megint az a baj, hogy az első gép van 40%-on, ebben egy kicsit hülye volt a képer most. Jó, hát meg kellett volna nézni azt a rohadt traktort. Menjünk utána. Nem megyünk utána, majd megnézzük, mert az a baj, hogy pörögni kéne. Bár itt lehet, hogy egyébként a faluba könnyebben elvinném, de viszont nem tudnék mit csinálni a pótkocsival. Bármit úgy értem, nem nagyon tudnék. Várjátok, itt megy valahol az út, nem? Hol megy az út? Itt kellene menni az útnak. Hol megy az út, gyerekek? Sövény túloldalán mi? Valahol ki kéne mennem az útra. Ú, gyerekek, én meg nem próbálom ma, de tele van izolja a checkmente. Na, ott lesz egy kis rés. De az a baj, megmondom őszintén, hogy szerintem, hogy jó lesz. Ez az IFA nem nagyon szereti az emelkedőket. Jó, szuper. Veressük. Mint tudjátok mi. Veres egy házi. Megnézzük akkor egy platónyi búzáért mennyit kapunk, és akkor megnézzük a következő körbe is ugyanannyit kapjuk el. Az a baj, hogy nem is írja az árát ugye a MAV-nál. Ami elég nagy probléma. Jó, itt meg lesz egy lejtő, gyerekek. Nyilgázon legongoljon a kipör. Fölötti a portkocsit, nézegethetünk. Akkor lesz a magöblés. Sanyi. Lefért. Megyünk. És már hátfa 3%, már megint fulló vagy. Gyerekek, itt szarrá keressük magunkat. És amióta elindítottam ezt a gyomorult autótraktort, azóta recseg a játék. És viszont várjatok ott. Oda nézzetek. Jaj, tesó, figyeld, jaj, mit csinálsz, more. Jaj, kimész a sírra, gyerek! Jaj, te. Nézzétek meg, mit művel. Lesz itt baj. Látjátok? Láttátok? Ez meg nem indul el. Rúg, baze! Oh, shit. Az autótraktort, ez valaki tanítsa meg nekem, aki szokta használni, az írjon róla valamit, hogy ezeket az offseteket hogy kell beállítani. Az nem eltolás? Ezek az offsetek egyébként. Nem izolja. Hát, hogy eltolás.
Hogyha esetleg nem középen. De nem. Szélességet jelölt. Szerintem a szélesség. Ugye nem tudja alapba, hogy milyen széles munkaeszköz van rajta, és szerintem azért kell az beállítani, hogy tudja, hogy mégis milyen széles tényleg van. Hogy most honnan a francból tudná, hogy hogy kell igazodnia. Viszont ez a 3,6... Miért nem a szélén kezdte? Nem értem. Miért vette kerék közé a szélét? Na gyerekek, itt megint el kéne fordulni. Megint külső rézetbe váltok. Ja, egyébként amióta megy az autótraktor, azóta receg a játék. Pedig nem valószínű, hogy kellene Farming Simulator 15-nek. Kicsit olyan akadós, nem? Mondjuk nem nagyon. Lehet, hogy az az ifa, nem tudom, hogy miért. Jó, hát azért nem izé. Nem 20 FPS, de érezhető. És megint 100%-on van az orvatkom majd. Na figyeljetek, akkor itt most mennyit adnak érte? Nem azt akartam, majd mindjárt megnézzük a következőt akkor. Ja! Viola Bence egyébként még annyit írt. Ezt felírom akkor most, ami most fog ürítődni. Azt mondja, hogy... Na, hűrítsd már ki, ha. 11403. Oké, Viola Bence annyit írt, hogy erdészettel azért nem lenne érdemes foglalkoznom egyelőre, mert egy az, hogy sok gépet kell vennem, a másik az, hogy ezek a kicsi gépek valószínűleg nagyon hamar szétdimidzselődnének az erdőn, nem nagyon szeretnék a dolgokat, ugye elég alacsonyak is, ezt láttuk az előző részben ugye az MTZ-t, amikor így megpróbáltuk, talán, ugye? Megpróbáltuk? Szóval lehet, hogy lenne baj. Ja, és írta valaki, hogy nem működik. Igen, Pénzes Márton írta, hogy nem működött nála. Ezt kipróbálom nyílen. Pont ott volt egy bokor, ami behúzta a kamerát. Ja, Pénzes Márton írta, hogy nem működik neki a... Hogy nevezik azt a... Daráló a telepen. Ott megy a vonat, jó, akkor nyomhatjuk neki. Ezek a földes utak, ezek tök jók, hogy vannak. Ez tetszik ezen a mapon. Nem csak... Nem is használtam régen őket, ugye? Mindig izajön, mindig a műúton mentem. Pedig lehet rövidíteni. Jó, hát valahol viszont nem jön semmi, hogyha most mentem. Na, és itt megy az MTZ-ünk. Ott kevereg. És szerintem az be is akadt. Jó, van, oké, sikerült neked beakadnod. Hát, hogy gyerekek, van baj. Kiadj részeket, meg mindenféle hülyeséget csinál. És a 12%-on volt az MTZ-nek a damage-e? Megőrj itt. De nem is értem, miért tolatgat olyan messze? Nem vágom. Hát nagyon bízom benne, hogy a következő fordulót már normálisan fogja. Igen, és ezt bekapcsolom, akkor kezd el így recegni. Most lehet ám az is, hogy az a munkaeszköz valamit szarakodik, nem az autótraktor. Én gondolom, olyan hatalmas számítás igénye nincsenek az MTZ-vel körbe tárcsázásnak. Nem, valami itt nem stimmel. És megint kimegy arra, de miért nem forró? Várjatok, valami nincs jó beállítva azon, hallod? Hú, álljál meg, barátom. Itt valami beállítás lesz. Megnézzük, jó pillanat, srácok. De várjál. Munkaszélesség, basszus. Ez mi? Ja, hogy forduljon? De ne fordulja, miért fordulsz? Na, most bekapcsoltam ezt a szart. Most talán jobb, és hogy jobbra menjen. És automata kormányzást is bekapcsoltuk. Ó, gyerekek, itt izé, mi ez? Fordulókör, vagy mi? Arra sem akar lenni. Ez mi? Nézzük meg most. Benne maradok egy picit, jó? Megnézem, mert ez most idegesít nagyon. Autóval a kormányzás is be van kapcsolva olyan is. Hát akkor meg...
De most kapcsoltam ki, ki vagyok? Na. Ne menj ki! De ne menj ki! Mit művelsz? Neki a fának. Ó, te sanyi bazzek. Ez... Valami nem stimmel, gyerekek. Miért megy ki? Nem arra, te szerencsétlen. Várjatok! Szerintem körberántam manuálisan, akármi is van sajnos. Ezt meg kell tennem, és megnézzük a következő körbe, jól csinálja el, mert úgy látom, hogy itt bajok vannak. Meg kell nézni, hogy a következő körben jól fog-e igazodni az előző munkához. Mert így, ez így nem jó, ez így nagyon nem jó. Megcsinálom, jó? Ezt következő kört meglátjuk. Azt max kitanítatok benne, hogyha én cseszek el valamit. De miért, nem, miért megy ki a területre? De érted, én azt nem értem. Hát abba bízok, hogyha már egyszer körbe lesz kultiválva, akkor annak a szélét fogja követni valahogy. Nem még egyszer ugyanitt fog végigmenni. Tényleg remélem. Hát, mert így ez nyögvegyelős lesz, én ezt körbe kell nekem kultiválnom. 2000-szer. Tárcsáznom, mit kultiválni, képer, mire beszélsz? Régen egyébként volt kultiváltat. Tudjátok mi volt? Tárcsa meg borona. Nem? Legalábbis én úgy emlékszem, nem voltak ilyen kultivátorok. Nálunk mindig az volt. Tárcsa meg borona. Csá. Meg nem is tudom, az mi az a hakmózás? Mert hakmózni, mindig azt mondta a fater, hogy hakmózni kell. Hakmózni. Az nem tudom mi. Szerintem valami boronálás, vagy ilyesmi, hakmózás. Ezt szokta mondani. Egyébként nem volt túl bonyolult régen szerintem, annyi volt, hogy szántás, tárcsázás, esetleg borona, gyíte, mehetett bele a izé, a mag. Hakmózás szerintem, hogyha túl nagy hantok voltak, nem? Nem emlékszem rá sajnos, ja, itt meg micsoda izeik van. Na, körbeértünk srácok, mindjárt kiderül, hogy mi a szitu. Remélem, hogy innen normálisan fog dolgozni. Hát nem lenne egyszerűbb fordulni, vagy mit tudom én? Ami nem stimmel ezzel a dologban. Na nézzük. Akkor most. Mondjál neki, Sanyi. Most kíváncsi vagyok. Ugye nem megy ki a szélére. Ne menj ki a szélére. Mi az, anya? Ne szórakozzál velem, more! Hát mi? De miért, gyerekek? Miért? És mi olyan baromi bonyolult ebben? Most én cseszek el valamit, vagy mi a... Ötös. Egy autótraktoron, oké. Okay. Ja, várj, körbe-körbe, jó. Na ja, most meg nem engedi ezt, csak akkor, hogyha... De most engedi, jó. Most be van kapcsolva, oké. Okay. Autókormányzás. Nem tudom mi. Ja, ez izé, figyelje a dolgokat, gondolom. Jobbra fordul. Aktív side ball. Jó. Ez oké. Ez a forduló offset. Ezt nem vágom. Ezt állítsuk rá egy métert, nem tudom mi az. Working mode normál, vagy reverse lenne. Ja, hogy? Ez mi? Aha. Aha. Itt lehet belőni a izét. Aha. Itt lehet belőni a szélességet. Jó. Oké, akkor ez így jó, és ez? Ez nem tudom, ez nem mutat semmit. Jó, mindegy. Ez mi? Fordulási szög, vagy ja, és mi? Na várj. Na, ez most így jónak tűnik? Ugye kiderül. Ez lehet, hogy ez volt elcseszve. Ugye kiderül, gyerekek. De ezt egyszer beállítom, többet nem csesztetem. Hát jó, rá kell jönni, bocsi. Hát ott mindjárt kiderül, hogy mi lesz. Tudom, hogy elég szarul megy, de majd... Mit csinálsz? Pazd meg már megint.
De miért? Most már azt sem tudod, mit csinálsz még. Na, hova fog kimenni? Jó helyre megy. Jó van, gyerek. De miért? És ilyenkor mi? Miért gondol... Miért? Valami nem stimmel. Ez a kanyarodási dolog lesz itt szerintem a bukta. Hát akkor én ezt... Itt nincs is ugye össz... megkultiválva. Szerintem itt ez a kanyarodási dolog lesz, ez. Fogalmam sincs. Itt keveredik bele, oda nézzetek gyerekek, oda! Ne arra, arra more! Ne erre! Jó van gyerekek, ezt az autotraktor módot hagyom, mert úgy látom, hogy akkor nem fogunk nagyon haladni. Nem tudom srácok, mi a szarért csinálja ezt? Ez tényleg aki vágja, oké, okay, olyan írja, ne az, de figyelj, miért akar oda menni? Ne menjél oda ki, tesó, légy szíves, barátom, Sanyi. Fordulási offset, én attól félek, hogy ezzel nincs van, de ez meg például most miért nem akar? Na jó. De igazából ezt is hiába állítom. Szerintem. De próbáljuk meg mondjuk, mi lesz akkor, hogyha 3 méterre állítom. Esküszöm, nem vágom, hogy miért megy oda el, miért akar kimenni oda. De ezelőtt is itt ment ki. De valami a földeg vannak elcsesződve, vagy mi? Most megpróbálom innen. És megint azt szeretne oda kimenni. De ne menj ki, barátom. Hát miért őrítesz meg? Miért akar az ő kimenni oda? Mondjátok meg nekem. Meg jól megy. Ezen próbálok állítani, de szerintem nem tudom, de nem nagyon úgy tűnik, mint hogy bármit is állítanék. Ez valami eltolás, fordulási eltolás. És itt is ki fog menni balra. Igen, nem tudja, mit csinál. Ó, jó, oké, most megkeveredtünk, fogalma sincs. Jó, gyerekek, oké, erről valamit kell tanulnunk, mert ez így nem lesz jó. És így meg nem fogok haladni. Ja, valaki akkor, aki tényleg használta, oké, és akkor írja oda, hogy én használtam, tök jót vágom, ez volt a baj. Mi, tényleg, írjátok meg, ne az legyen, hogy következő részben is arról fog szólni az egész, hogy én kikísérletezem, sikerült kivaldani. Jó, keressük a pénzt szerintem, csinálom a pénzt. Tudjátok, nagyon fájna a szívem egy Zetor kristálért. Hogy álltok ezzel a kérdéssel? A legelsőt kellene ürítenem, mert bajok lesznek megint. Hogy álltok ehhez a kérdéshez, az Zetor kristál az mennyire jönne be nektek? Franco. Hát, ez így nem lesz jó ez az autotraktor mód, ez nem vágom, hogy miért nem jó. De ez így akkor nagyon meg leszünk lőve, hogyha nekem kell mindent csinálnom. Akkor ezekkel a kis traktorokkal, ezekkel a nagyföldekkel, én ezzel nem fogok tudni mit kezdeni. Ez meg fogunk bolondulni, srácok, esküszöm. Látjátok, ezzel nem szeretem. Azt, hogyha az elsőt ürítem, mert akkor a második kinyitja a csövet, azt ott megtorpan. Jaj, tüsszenteni fog a keeper! Füleket befogni! Azt arra se vegyelem! Elnézést!
Megnézzük a MAV-t, akkor 11.403 pénz volt, ugye? Amikor az elsőt ürítettük. Megnézzük most a másodikra is. Hát az MTZ az nem. Valamit be kell állítani frankó, hogy az működjön. Hát ha más nem lesz, akkor izé nélkül tudunk kább autótraktor nélkül dolgoztatni. Csak akkor mindig odébb kell rakni, mert ugye autótraktor nélkül szépen egyenesen elmegy. Úgyhogy annyira nagy probléma nincsen, de jó lenne az autótraktor, mert akkor nem kellene szenvedősen csinálni a dolgokat. Jó, megyek eladni. Zeto Crystal nagyon bejönne. Nem nagyon anekdótázunk, mert bele vagyok merülve a játékba, mi? Srácok. Jó, azt elviszem, 85% ennyi van. Amit akartam még mondani egyébként, emlékszek a kristálokra. Azt gondolom lehet, hogy már meséltem is, hogy annó. Ugye konkrétan nem voltak más traktorok, mint az MTZ-ek. Abban a korszakban, amikor én ilyen gyerek voltam. Meg a érzék azok nagyon menőek voltak. Az Zetor kristálokat nem nevezték, vagy ezeket az Zetorokat nem nevezték soha Zetornak, ott jön a vonat, hanem mindig a fater azt mondta, meg mindenki azt mondta, hogy a kristál. Kristálok azok jó erősek. Egyébként azok nagyon menőek voltak. Baromi jól néztek ki. Nagyon, hát sokkal modernebb kinézetük volt, mint egy MTZ-nek, főleg a kiskabinosoknak. Nem volt ugye, elég retro kinézete volt. Kristálok azok meg ilyen, fú, ilyen, nem is tudom, ilyen nagyon agresszíven néztek ki azokhoz képest. Baromi jól néztek ki. Sokkal szélesebbek voltak a kerekeik. Az első kerék is nagyobb volt. Szélesebb volt ugye a gumiabroncs. És tényleg nagyon, meg én arra emlékszem, hogy mindig sipoló turbó hangjuk volt. De valószínű, hogy akkor ugye turbósak voltak. Turbó feltöltővel rendelkező dízelmotorra hajtott őket. Megkockáztatom, hogy lehet, hogy egy 6-hengeres. Úgyhogy elég konkrét hangjuk volt. Azt a hangot ugye nagyon nem sokszor hallotta a régi világban élő ember. Maximum Rabensteiger. Ugye turbós rábák voltak. Na várjatok, figyeljük most ezerrel. Na ezt figyeljétek, 11.403 volt ezelőtt. Arra vagyok kíváncsi tényleg, hogyha nem pörgetünk időt, akkor változik-e folyamatosan. Tehát kevesebbet fogunk-e kapni érte. 11, nem, ilyenkor nem. Úgyhogy akkor nem változik. Úgyhogy ha be van lőve egy ár, és akkor learatunk ott mindent, és oda kihordjuk, akkor nem. Akkor nem változik. Hiába írja, ugye itt, hogy búza megy lefele, nem változik. Úgyhogy ez nekünk jó. Ja, Rabensteigereken volt ugye turbós motor, meg az Zetor Crystal. De emlékszem, az Zetor Crystalnak is az a nagyon jó kis sipoló turbó hangja volt, baromi jó hangja, tényleg jó volt. Ja, meg a tévéműsorokról akartam beszélni, hát amíg hordjuk a szemet, szerintem akkor beszélgessünk. Tévéműsorokról akartam beszélni, emlékszem az Elektor Kaladorra. Fú, pont utána is néztem, meg hát úgy nagyjából emlékszem is, hogy a 90-es évek elején volt. És ezt úgy kell elképzelni, azoknak mondom, Dévényi Tibi bácsi, aki ugye a három kívánságot csinálta, meg ugye a például a Torpedót játékot, az is egy ilyen tévés játék volt, azt vezette azokat a műsorokat. És az Elektor Kalandor, ez tök jó volt, most éltem, tetszett, mert gyakorlatilag úgy oldották meg, hogy kimentek házhoz, ugye akkor még nem nagyon volt számítógépe senkinek, meg ha volt, akkor is nagyon kezdetleges, és kimentek házhoz, és kivittek egy olyan speciális Super Nintendo-t, ami tudott kommunikálni telefonvonalon keresztül a gyakorlatilag a műsorba lévővel, talán úgy volt, igen. Az a lényeg, hogy telefonvonalon keresztül irányította a Super Nintendo-t, a Super Mario játékot a játékos, akihez ugye kivonult a stáb, a technikai stáb,
de iszonyatosan nagy delay-en volt, nagyon nagy késleltetése, tehát ilyen, ilyen nem millisekundumok, hanem ilyen másodpercekbe lehetett mérni. Úgyhogy hiába volt valaki jó Super Nintendo játékos, vagy Super Mario játékos, akkor is általában bukta már az első pálya elején, mert mondjuk nyomott egy ugráskombot, aztán 2 másodperc múlva ugrott a Mario, úgyhogy eléggé szenvedős volt neki. Viszont baromi érdekes volt, mert nagyon sokan ugye nem tapasztaltak számítógépes játékot, vagy nem láttak, meg nem találkoztak számítógépes játékkal, azok nagyon érdekes volt látni egy ilyet. Még a más nem Super Mario-t is egyébként. Nekem egyébként a legkorábbi ilyen játékos, számítógépes játékos élményem, ami konkrét számítógép, az a Commodore 64, meg a Commodore Plus 4-es volt. Hát a iskolába a... Hogy nevezik? Számítás technika órán. Volt számítás technika óránk, és akkor oda volt Commodore 64, meg Plus 4. Hát fekete-fehér tévék voltak a monitor, a katódos tévék. Egy darab monitor volt, Commodore monitor, az színes volt már. Hát, de az is ilyen, ugye ilyen katódos, katódsugárcsöves. Szóval elég érdekes volt az egész, de a magával a játékokkal, a videójátékokkal nem itt találkoztam legelőször, meg nem is ezek voltak azok, amik engem nagyon megfogtak. Én nagyon sokat jártam már gyerekkorom óta, mármint ilyen alsós tagozat, ilyen kiskölyök korom óta, mint tudom, 10 éves korom óta, ilyen presszókba, azokba a tipikus presszókba, régi emberek biztos emlékeznek rá azok a, amikor fú, egy csomó minden annyira jellegző, de kár, hogy nem lehet visszavenni abba az időbe, még csak egy mondjuk egy fél órára is bemenni egy olyan presszóba. Fú, itt van előttem, de most ezt meséljem el, írjam le nektek, biztos találkoztatok ilyen. Üveges ajtó, ahogy bementünk, szembe volt a pult. A pult az rozsdamentes vaslemez borította, és voltak ilyen tégelyek benne, amiben nem tudom, eredetileg lehet, hogy fagyit tartottak, de minden presszóba a fröccsöt, vagy a bort tárolták azokba a tégelyekbe, ilyen rendes vasfede, mint a födő olyan volt rajt, és rendesen ilyen kis, mint a merőkanál, ilyen egy decis izével, ilyen kis csibrikkel, azzal merték a poharakba a bort. Mindenhol az a műanyag, barna műanyag, kicsit már megsárgult a cigifüsttől, olyan lambéria volt. Ez a nagyon kopogós, az a ilyen nagyon törékeny műanyag. Fekete-fehér kockás, nem járólap, hanem ilyen cementlap. Fú, gyerekek, nagyon ott van, ugye? Ki emlékszik erre a dologra? Falak azok általában jó sárgásak voltak, mert meg voltak sárgulva. Volt egy belső helyiség a pacsai presszóban, ahova én úgymond jártam, így ugye ott ismerkedtem meg a videójátékokkal. Volt egy belső helyiség, a belső helyiség, hogy lehet, hogy nem itt kellett volna átjönnöm. A belső helyiség az, ott voltak olyan bőrszékek, fémlábos bőrszékek, amik fekete ilyen műbőr borította, és ilyen körbe, ilyen szegetszerűekkel volt rögzítve rá a műbőr. Kör alakú asztalkák. Fú, gyerekek. Még mit mondjak róla? Emlékszem, édesanyámmal szoktunk oda bemenni, és ilyen régi üvegkehelybe lehetett fagyit enni. És akkor ott volt, na abban a presszóban volt, reggelente, suli előtt, 10 éves koromban beszoktam járni, és a zseppénzbe szoktam játszani. 20 forintossal működött. Volt ilyen nagyon régi retro játék. Azt hiszem, hogy a Captain... Nem, várjál. A Sunset Riders, az volt talán a legelső, amelyikkel így játszottam. Meg utána később Street Fighter 2, meg Cadillac and Dinosaurus,
meg nem is tudom, Captain Commando, ilyen nagyon... Egyébként ezek mind kultikus játékok voltak, régen nem volt olyan nagyon sok ilyen játéktermi játék, gép. Nem volt olyan nagy felhozatal, mint most például, hogy orba szájba öntik, főleg az, mióta már az indie ipar is beindult a játékokat, hanem tényleg kultikusak voltak azok a játékok, gyakorlatilag szinte mindenki ismerte őket. Biztos vagyok benne, hogyha ilyen vissza tudnánk menni az időbe, vagy így játszanánk ilyen játékokkal, elmennék egy ilyen játékterembe a nézőimmel, akkor többen mondanák, hogy na én ezt ismertem, én is ismertem, hát persze, hát ez volt az. Valakik ugye, mivel főleg azért a 80-as, 90-es évek, vagy a 90-es évek elején inkább, meg 90-es évek közepén nem nagyon volt olyan kifinomult angol tudása az embereknek, főleg bizonyos társadalmi rétegekbe, most ezt, hogyha fájdalmas ezt elmondani, hogyha nem, de ez így volt, és emiatt sokan nem az eredeti nevükön nevezték ezeket a játékokat, nagyon sok olyan emberrel találkoztam, a pisztolyos játék, meg a mit tudom én milyen bunyós játék, meg az ilyen bunyós játék, és akkor emiatt sajnos a nevek sok emberben nem élnek. Nem élnek gyakorlatilag. Mármint nem tudsz úgy visszaemlékezni. Én később, mivel én játékfüggő vagyok, én utána néztem, én sem emlékeztem például a Sunset Riders-nek elevére, meg néhány játék nevére, hanem utána kellett utána néznem, később, évek múlva, hogy ez mi is volt ez a játék, hanem mert mi is úgy emlékeztük rá, hogy a kabbolyos, meg a mit tudom én milyen, meg a különböző játék. De szerintem a régi korszakból élők azok tudják, hogy ez így volt. Na és akkor ugye 20 forintossal működött, bedobtad és akkor játszhattál mondjuk 3 életet. És akkor örültél neki. Hogyha az volt a lényeg, minél jobb vagy, minél profibb, akkor annál tovább tudtad elvinni. Tehát akkor úgy kifizetődőbb volt, ügyesnek lenned, mondjuk úgy. Egyébként ez miért van így elkeveredve ennyire? És azok miért vannak leállva? Az a kettő, amikor nincsenek is púlod, azt mondjátok már meg nekem, hogy mi a szar van ott. Ott már megint valami bele vannak dobolyozva. Jaj, tesó. Hát ezek most nem kicsit akadtak össze. Egyébként az auto combine mód, az fenemód jól működik. A izé az nem működik jól. Ha, az autótraktor. Egyébként 71 ezrünk van, srácok, az UTB-t már meg is vehetném. Csak minek vegyek traktort, hogyha csak szopni fogunk vele, ugye? Gondolhatjátok. Egyébként az állattenyésztést az valószínű, hogy be fogom ittatni. Mert alapjáraton tetszik. Tetszik. Jókat mondtatok róla, például Velver írta, hogy érdemes lenne juhot, vagy birkát tenyésztenem, mert bálába adja ugye a gyapjút, és azt a bálát el tudom vinni, és elég jó árba. Elég jó árba el tudnám adni. Ja, úgyhogy így ismerkedtem meg. Elmondom nektek, a legelső videóm ezen a csatornán, ami soha büdös életben nem került ki, az arról szólt volna, a legelső az egy ilyen bemutató videó volt, nagyon-nagyon régen, hát nem is tudom, szerintem 6 éve. Egy ilyen bejelentő videó volt, hogy én olyan retro játékokkal fogok játszani, amikkel legelőször találkoztam. Tehát ilyen játéktermekbe, akkor később 486-os gépeken, vagy mint ilyen Doom-ok, meg ilyen Wolfensteinek például régen, meg a Half-Life, meg ezekkel fogok játszani. De aztán valahogy megváltozott a játék a csatornának a csatornán megváltozott a felhozatal. Gyerünk! 71 ezrünk van. Gyerekek, nagyon jó haladunk egyébként. De szerintem ezt leviszem ezt, mert ezt a földet biztos, hogy ebben a részt marhára nem fogjuk lealatni. Ezt leviszem ezt a... szállítmányt, és valószínűleg, hogy itt el fogom vágni a videót, vagy nem is el fogom vágni, hanem az lesz, hogy a következő részben fogjuk folytatni, és most úgy fogjuk folytatni a következő részben, hogy végre van egy kis tőkénk. Hát tőkénk az egy olyan, nem egy olyan nagy összeg lesz, hanem egy olyan 90 ezer, 80-90 ezer.
pénz, viszont meg tudjátok írni, hogy vajon mire érdemes lenne akkor költeni azt a pénzt. Ami jó lenne, egyébként az egy HV80, de azért nem vagyok teljesen híve a pótkocsi vételnek. Gyerekek, ez így nem megy, oda nézzé. Gyerekek, odafigyeljé. Azért mondta, lendület kell neki, more, mert nem megy föl. Azt hittétek, hogy tökölök mindig az emelkedőn, de nem. Ja, pótkocsinak azért nem vagyok híve, mert igazából nem is az a probléma, hogy nem tudom leüríteni ezeket, hanem az, hogy nem tudok megfordulni annyi idő alatt. Úgyhogy hiába lenne itt akár mekkora szállítmány mögöttem, az a baj, hogy nem tudok megfordulni elég gyorsan, és azért tennenek meg a üzeik a kombájnok. De hát annyira nem vészes, nem olyan túl sokat kell várniuk. Ja, meg annyit megírhatnátok, hogy kellene ezt az autótraktort megoldani, tényleg. Akkor írjad oda, hogy én tudom, én használtam, és akkor írd le, létszi, hogy mit cseszek el. Hogy lehetne működésre bírni. Aki írja, hogyha van tipped, akkor is írd le. De tényleg annak örülnék, aki vágja tényleg, hogy kell, az írná meg. Egyébként lassan sérülnek a járművek, hát ugye lehet, hogy lekocsoljuk őket valahol, vagy akármit. Mondjuk egy nagyobb ugratástál, vagy egy nagyobb lyukba belemegyünk, aztán sérülnek. De hát ez valóságű, mert ugye már önmagában is használódnak a járművek. Hát valószínűleg kell csinálnunk egy TMK-s napot majd, amikor beordunk mindent a TMK-ba, aztán letesszük őket javításra, az eszközöket meg mindent, hát gondolom az se lesz egy leárnyalom, az is egy elég drága mulatság lesz. Ja, írjátok meg, mit érdemes venni. Én megmondom őszintén, lehet, hogy a Zetor Kristál fele hajlok, mert amúgy is tetszik az a gép. Csak az a baj, hogy nem tudom, akkor az az Eto Kristált azt nagyon sikerült beárasznom, hogy nagyon kecsegtető, hogy csak 120 ezerbe kerül. És lehet, hogy érdemes lenne megvenni inkább, mint a Rábasteget. Már egy kicsit nézzünk körül, hogy akkor miért. Latolgassuk az esélyeket, hogy mit érdemes lenne. Bocsánat, beleütöttem a mikrofonba. K701-es ugye 200 ezer, ami sok. Amit nem akarok megvenni egyelőre. Még egy MTZ-t nem veszünk, Rábasteger baromi sok, azt majd később. Ez viszont nekem nagyon kecsegtető. Az UTB, nagyon szeretem azt a traktort. Nagyon szeretem, de használni szeretem is, valószínűleg elég sokat fogunk ugye. Az UTB-re nem tudok ezért rakni? Homlokrakodót? Mert akkor az úgy tetszene. De szerintem nem. Ugye? Kell majd homlokrakodós traktort is beraknom. Mindenképpen. Na nézzük. Hát ugye kamaszt azt egyelőre elvetettük. Mivel lehet, hogy ezek alá nem fér be, ezek alá kombájnok alá. De valószínűleg később fogjuk cserélni az ifát, vagy veszünk mellé. És akkor veszünk egy kamaszt és egy pótot hozzá, mert az azt hiszem, hogy 40 ezer literes, ha jól emlékszem. Klassz dominátort nézzük meg, mennyire érdemes lenne lecserélni. Jók ezek a klassz, vagy ezek a fors ritek. De 5-12-esek. Viszont elég picik. Viszont nagyon jó az árérték arányuk 100 ezerben, elég jól eltaláltam. Nekik meg azért jobb lenne, ugye? Nagyobb vágóasztal, nagyobb kapacitás. Igen. Srácok, nagyon dilemmás. Meg ugye a vágóasztalja 6 méter, ennek meg csak 4,2, úgyhogy sokkal gyorsabban végezne. Ugye kettő gépnél már olyan, mintha lenne még egy forsíted, mert ugye itt fennmaradt 2 méter, még egy gép ugye megint 2 méter, ez meg gyakorlatilag olyan széles. Úgyhogy kettő ilyen, klassz, konkrétan olyan szélesed vág, mint 3 forsít. Vágjátok. Ezek nem mindegy, ezek a dolgok. Nagyon nem. A pótkocsi HV80, jó beárasztam 90 ezerbe egyébként, nem kevés. És a szap is 90 ezer, ja, csak ahhoz kell ugye egy vontató. Ja. Igen, ez 40 ezer literes. Ez meg azt hiszem, hogy utána 8 ezer? 40 ezer literes nyerek. Azért ez jó, ez adna. Meg ugye kamazzal sokkal gyorsabban tudnék közlekedni. Jó van, gyerekek, hát segítsetek nekem, van 90 ezerünk, mire verjük el ezt a pénzt? Én nagyon tetszene nekem ez a Zetor. Ez a Zetor, ez tetszene.
Ez jó gép volt, ezzel lehet veretni, meg azt hiszem ez elég gyors is. Na jó van, köszönöm szépen a figyelmet. Tényleg most rátok hagyatkozom, és írjátok, hogy vajon mi legyen. Sziasztok! Köszi a figyelmet!